Nos nézzük, képzeljétek el, Minecraftban már van 8 aranyércem, egy vascsákányom, egy vasércem, csak azt nem tudom, hogy jussak ki így a föld alól. De ez nem kell. De sem ér most semmit. Ja, de. Mondjuk facsákány. Úgyis ott van egy csomó jobb csákány. És akkor van vaskardom. Ezzel simán kiütöm elvileg a pókhálót. Így nincs. Tessék, nézzük, így kell legyőzni. Már legyőztem a... Hallottátok, mint mondott? Dög! Hopp! Kár, hogy nem tudtok szólni. Hát most elő kell vennem emiatt a kardomat. Még szerencsé, hogy várjunk. Ja, persze, hogy nem spawnolt. Elfelejtettem leállítani békésbe. Most nem békésben van, amúgy nem tudom, hogy itt még lett. De nem hinném, hogy valami fontos. Arany! Golden! Gold. Azaz 12 gold orém van. Most persze nem hinném, hogy sok lény csak mobban lesz spónolva.